Nap mint nap hallgatok, hogy neked mennyire trén. Még egy ilyen szarnapot, szarnapot után gyógyszer lesz az ele, mert nem ért más, ez megint más, hogy ez kell majd, hogy belém más. Láss a sorok közé, s rájössz majd, hogy ki vagyok. Én mindig magamat adtam, nem követtem a divatot. Nem lettem szexikon, egy szteroidos akarat, s nem lettem hajszál vékony. Réparac és vadarab, nem lettem tökéletes, de legalább nem hulladékot én, ahol a legjobb s van a nődet húgya év szét. Züllött társadalom, megromlott a jövőkép, nem tetszik amit látsz. A görbe tükröt törött szét, vágysz a változásra, viszont a lelked gyáva. Emberek közt angyal, kinek letört a szárnya. A kudarc érzet, vagy a megvalósult álom. Ha nem próbálsz, nem megy, régóta ezt magyarázom. Ne add fel, a remény ott él benned, tegyél a sorsodért. De bízz a véletlenben, úgysem jutsz előrébb. Ha a bábként vagy kezelve, bilincs lesz a karodon, s nem lesz majd ki leverje. Elveszik az egyéniség, hova tűnnek az értékek. Manipuláló társadalom, nem ismernek mértéket, tenni akarás. De azt is csak magamért, a lelked már eladva, s benned nem lesz, ami marad épp az elzárt közegben. Csak egy leszel a sok közül, miért te lennél az? Sportoval vagy maga körül, vagy pont én miért? Semmit nem értem el, azt mondod lehetetlen. Hidd el, engem nem érdekel a célom, hagyd előre a vágyaim, az álmaim. Egy angyal lennék én is, ki visszakapja a szárnyait. Kinek karjai az arcodnak vágyol, hogy elnyerd végre minden, rendben lesz mától. Yeah.